Néhány fajtáról bemutatást szeretnék eszközölni. Angol tiplerek a kifutóba, a pallón. Kiállítási tipler a fehér-piros babos, és angol tipler a tiszta hófehér, jobbra, és most balra, tehát a két hófehér fiatal fióka. Fenn a tetőn szintén angol tipler fiókák pihennek. A dukapontyos piros pár botosáni fajta. Szintén van még egy pár fecske. Láthatóan. Balra látható 3 rövidcsőrű ceglédi, ezek magyar fajták, továbbá egy fecske, egy szaxoni fecske fióka, újra egy ceglédi, majd budapesti tükrös szárnyú, amelyik vakarózik a mellénél. És a botosáni fiatal 2 egyed és egy fiatal fecske fióka szintén. Na, egy kínai fűr látható, törpefűr, lent a gerendán sétálva. Gyémánt galamb nem lát, nem tudom, hogy van. Látható egy ezüstfálcán kakas, és a tojóját azonnal láthatóvá teszem. A párja épp most vetközik, most válik ivaréretté, látható a farkán az új színezés, a tollak új színezésbe. Fecske, szaxoni fecskébe a dominós is leszállt közbe, följön. Egyedüli, ami bemutatkozik utólag. A kácárkakasnak érdekes a mintázata. A tollakban levő minták a háton ragadják meg a figyelmét az embernek. Egyedi jellegű. 2 egyforma színezésű, állítólag 2 egyforma egyed nincs. Itt láthatók a fészekben a kicsi angol tipler fiókák. Már gyűrűzöttek. És hasonlóképpen van fent is, újra látható egy pár angol tipler fióka tollasabb változatban. Egy birminghámi fiókát is láthatunk, egyedülien a fészekbe. A fészekben éppen frissen kibújt texán fiókák. Még a tojáshéj is a fészekben van, egy fél nem távolított el a szülő. Már megy is vissza, azonnal ragaszkodik nagyon a fiókáihoz, természetesen, hogy sokáig nem hagyja üresen a fészket.
Hát amelyet látható az ekrényen a polcon, azok a kiállítási kupák, amelyeket különböző kiállításokon és években nyertek a galambjaim. Tudni kell azt, hogy 5. koromtól galambászok. Az első pár keleti perdőt Kolozsváron vettem, mint kisdiák, és küldtem haza édesapámtól a Széchenyi téri piacról. Az első 2 kupa ezüst olasz tyúkfajtával jelent meg a gyergyói kiállításon, amit Puskás Józsi szervezett 2008-ban. A kakas kupája nagyobb, amint látható, és a tojójé kisebb. Majd a következő évben szintén látható 2 érdekes galamb motivumú kupa, szintén Gyergyóba, és 2010-ben hasonlóan folyamatosan 3 éven keresztül a gyergyói kiállításon ezek a kupák láthatóak. Utána egyesületi tag lettem a Csíkszeredai Hobby Egyesületnél, Kisállattenyésztők Egyesületénél. 2011-es kupák, amelyek megjelennek, már ez a szeredai kiállításon volt kiérdemelve a galambjaim által. Hasonlóképpen még 2011-es kiállításon, Gyergyó-Szent Miklóson is kezdve a szeredai kupától, amin szintén van egy galamb, ha látható, igazolja, hogy milyen minőség volt kiállítva. Végig a gyergyói kiállítás párhuzamosan a szeredaival felsorakoznak a kicsi kupák. A következő év a 2012-es szeredai kiállításról újra Hobby Expo ilyen felirattal van, majd később 2013-as kupa a fenti, 2014-es a középső, és az első bor, ami látható, a legsikeresebb tenyész jutalmául kaptam, és a Székely kupával egybeeső tavalyi kupa a nagy, ami szintén kísért egy bor, a legsikeresebb tenyész jutalmi bora. Röviden így lehetne felvázolni, és itt vannak a diplomák megfelelő sorrendben, és a katalógusok, a kiállításokról. Egy diplomát, egy bajnok diplomát szimbolikusan bemutatok. Fel vannak sorolva a
fajták, hány fajta kapott bajnoki diplomát, tehát nem csak kupát, hanem diplomát is, és a katalógus, amelyik a kiállítás alkalmával volt megjelenve. Tudnunk kell, hogy minden kiállításon egy katalógust állítanak össze minden évben. Ez tartalmazza az összes kiállított állatot, ami meg lehet nézni, meg lehet tekinteni, minősítve bírók által, minden fajtából a bajnokokat, és még tartalmazza az egyesületben résztvevő tenyészek nevét, telefonszámát és az egyedeket, amelyeket kiállított, és milyen minősítést kaptak. Nemzetközi kiállításon is hasonló katalógus tartalmazza a benevezőket az országból, akik részt vettek, és milyen minőségben. A bajnokok kapnak diplomát, a bajnokgalambok, ez esetben például van egy olyan diploma, ahol fel van vázolva, hány fajta kapott bajnoki minősítést. A legjobb minősítés a 95 ponttól felfele, 95, 96, 97 pontosra adják. Itt például egy egyéni, a budapesti tükrös szárnyúnak a diplomája. És mivel nem csak egy volt bajnok, 2 is van belőle. Magyar szarka például. Akkor fecske, szakszoli fecske, egy másik. Ceglédi rövidcsőrű. Szatinetta. Most már ezt a fajtát már nem tartom, és ezért nem is jelenik meg a képen. Texán. Strasser. És bajnok. Rá van írva. Lahora. Ez az indiai, amiből egy példány volt lefilmezve, egy ezüst. Na, itt megint Strasser. Szóval így néz ki a dokumentációja, plusz még van egy olyan dokumentum, ami, honnan vegyek elő, mert akár hova ülök, bebizonyíthatóak, ami ki van a kiállított galamb ketrecére függesztve, a minősítése a bírók által. Hány pontot? Itt van például egy ilyen, hogy 91 pontos. Ez budapesti tükrös szárnyújé. Budapesti tükrös szárnyú 93 pontos. Tehát ezek a szintén 92 pontos. 92 pontos. 93 pontos. 95 pontos. Ez a rend a Székelykupa, a tavalyi kiállításról van meg. És mutassak egy olyat, ami írja, hogy fajta győztes, kiváló, 96 pontos például. Ez német szarkának a minősítése. És így van minden fajtánál, az szerint van a helyezés, hogy hány győztese van a tenyésztőnek tulajdonképpen. Az utolsó 3 évben 10 győztessel
első helyet vívták ki a galambjaim a csíkszeredai kiállításon, bezárva a tavalyi Székelykupával. Ilyenkor szokott járni egy vándor serleg, csak állítólagosan, aki előzőleg megkapta, az nem vitte vissza, úgyhogy nem tudták átadni nekem. Röviden ennyit a tenyészetről.